Sok szeretettel köszöntjük a nézőket innen a Lamborghini Automúzeumból. Cserám! Pontosan létrejött a szupersportautó fogalma. Ez a 3848-as gyártási számú Lamborghini Miura, ez az egyetlen gyári roadster, amit készítettek. Végre autóversenyen vagyunk megint, tesó. Ez a valami, ez. Dübörög, rohadt hangos, fagyors. És libabőr van, libabőr van. Hú, tesó, ez komoly. Reggel 8:25, 3 perc múlva kell elstartolnunk, csíkék már készülődnek, és ha minden igaz, már itt is nagyban megy a pakolás, beszállás. De nem úgy kéne ülni, hogy hárman, vagy így akartok? Hát most már tele lettünk oda pakolva, úgyhogy meg úgyis olyan kényelmes. Nagyon élvezem, amikor itt van a lábam. Jó. De... Akkor jó utat nektek, srácok, találkozunk Mr. Paganinál. Pagani! Rácsukjam az ajtót? Szia G bácsi! Minden szupre? Remélem nem marad itt semmi. Hát átnézted te is, én is átnéztem. Jó, menjünk. Menjünk. Szeretettel köszöntünk mindenkit innen San Cesario sul Panaróból. Hát ezt nem mond nektek sokat, de annyit elmondok, hogy ez itt a Pagani Automobili, Modenától nem egész 20 kilométernyire. Nézzük meg, hogy hogyan lett egy padlófelmosó argentin srácból a világ egyik leghíresebb szupersportautó gyártója. Nézzük meg a történelmét, nézzük meg magát a gyárat, aztán ha minden jó megy, akkor még autót is hallunk mozogni, meg talán el is visznek egy karikára, ha beférek, de be fogok, hidd el. Tartsatok velünk ebben a mai Zone epizódban. És most iratkozzál még fel itt az elején, mert akkor lemaradsz a többiről. Ez a szelet itt Horacio Pagani életéből jól bemutatja azt, ami igazából a márka mögött húzódik. Nem véletlenül van itt Leonardo da Vinci és a Mona Lisa, hiszen az ötlet, ez az art and science, a művészet és a tudomány ötvözete. Ez húzódik végig, ezért van az, hogy a Pagani autókon maga a tudomány, a mechanika, az mind-mind ilyen művészi magasságokban van emelve, minden szépen meg van mutatva, minden gyönyörűen ki van dolgozva, mert pont ebbe hitt. És tulajdonképpen itt megteremtették annak a kis műhelynek, kis garázsnak a másolatát, vagy a képét, amit majd mindjárt végigmutogatok nektek, itt az életútját bemutató vitrinnél. Például ez az első motorkerékpár, amit szemétből épített lényegében. Ez az első Forma 2-es autó, amit már ő tervezett, és úgy kellett külön a Renault-tól venni hozzá motort. Itt vannak a futómű beállító szerszámái. Nagyon-nagyon egyszerű szerszámokkal dolgozott, és minden nyilván itt a személyi kultusz jegyében, minden meg van őrizve, minden el van téve. Így épül amúgy egy embernek a személyi kultusza, hiszen maga a Pagani Automobili az a 90-es évek elején kezdődött az egész, szóval nincs még egy akkora történelme.
de így építik fel szépen, és tök érdekes látni, hogy hogyan kell ezt csinálni. Itt a Sebastian, aki el is kísér minket, ő is azért nagyon fiatal srác, nagyon tolja ezt, hogy és akkor Horáció, és akkor minden szerszám a kezébe volt, és minden szent és érthetetlen, de például ez az első festékszóró, amivel lefényezte ezt az első saját autóját. De már nagyon kicsi gyerekkora óta ugye papírmodelleket gyártott, műanyag modelleket, illetve balsafából faragott autókat. Ez effektíve az első Forma 2-es autó, amit ő tervezett és rakott össze. Gépészmérnökként kezdte tanulmányait, de ugye másfél év után az argentin junta bukása után be kellett fejezni a tanulmányait, és mindig is szeretett volna idejönni Európába, Modenába, mert az volt az világ közepe akkor számára. Erről mindjárt mesélek nektek dolgokat. És ugye folyamatosan tervezett, rakott össze dolgokat, mindig is egy ipari formatervező, mindig is a saját autóját szerette volna megépíteni, és akkor ha eljöttök idáig, akkor a történet az valahol itt kezdődik, ugye 1955-ben, amikor megszületett Argentínában, és jól látszik, hogy már kicsi gyerekkora óta már ezek effektíve azok a darabok, amiket ő farigcsált már kézzel. Nézzétek meg, ezek még balsafából faragott modellek voltak. Itt van a motor, amit ott láttok, az első saját kis motorja, amit szemétből épített 1971-ben, de már 67-ben ezeket a formákat farigcsálta, ugye akkor a sportautók világából merítette az ihletet, hiszen rengeteg sok európai újságot olvasott és járatott Argentínában, ahonnan ugye amúgy származik Juan Manuel Fangio és Alejandro de Tomaso is. 1973-ban építette át ezt a Renault egy ilyen műanyag karosszériás baggira, már akkor elkezdett foglalkozni a műanyag karosszériával. Itt vannak, nézzétek meg, itt vannak a sketchei, a jegyzetei, az első rajzai, szépen eljutunk 1974-ig, amikor is ipari formatervezőnek kezdett el tanulni 1974-ben, 75-ben már gépészmérnökként folytatta tanulmányait, és ott abban a műhelyben kezdődött a ház mellett minden, az ott jobbra, az a műhely, ami itt ugye meg van jelenítve. És a különböző felépítményeket gyártott műanyagból, szóval a kompozitokat nagyon szerette, mert könnyen formálhatónak tartotta, könnyen meg tudta velük valósítani az álmait, és különböző felépítményeket gyártott, lakóautó felépítményeket is tervezett, illetve egyéb, például itt egy ilyen mozgóstúdió felépítményt is. És itt már 78-ban kezdte el megépíteni az első Forma 2-es autót, amit ott láttok, ezekkel a szerszámokkal. Ez már például egy féknyereg, amit ő maga tervezett ehhez az autóhoz. Jól látjátok, itt vannak a műszerek, minden abszolút eredeti, még a szemüvege is. Ezek is ki vannak ott állítva. Mindig is szeretett volna Európába jönni, de hát nagyon nehéz volt onnan eleve Argentinából ide kerülni. És itt most eltérnek a mondani valók, nyilván a legendárium szerint nagyon jó kapcsolatot ápolt Juan Manuel Fangioval, ez mondjuk tény és való, hiszen egyengedte az útját, illetve Oreste Berta argentin formatervezővel, és ugye mindig is szeretett volna Európába jönni, ő itt látta meg a lehetőségét annak, hogy az álmait valóra váltsa, és próbált bekerülni itt a Modena környéki autógyárak, vagy autógyártókhoz, vagy azok közelébe. Ugye a legendárium szerint, amit itt építenek róla, azt mondják, hogy 5-ször lepattant, nem sikerült neki bejutni a Ferrarihoz, a Lamborghinihez, vagy az Alfa Romeohoz, illetve a Ferrarihoz, ha bejutott volna, akkor ott itt van ez a levél, akkor csak a forma vagy a versenycsapathoz vették volna fel ezt a levelet, ahogy maga Juan Manuel Fangio írta Enzo Ferrarinak, és próbálta beajánlani Horácio Paganit, de ő nem akart a versenycsapathoz menni, mert ő utcai sportautót szeretett volna tervezni, úgyhogy mondták, hogy hát akkor bocsánat. És aztán ugye ezt Gianfranco Venturelli elbeszéléséből tudjuk, végül a Lamborghini-nél kötött ki, ahol teljesen ilyen harmadrendű munkát kapott. Nyilván volt már mérnöki tapasztalata, hiszen például Argentínában már ilyen súrlódásmérő gépet tervezett, amit ugye
az útburkolat simaságának mérésére használtak, de aztán végül ugye bekerült 1983-ban a Lamborghinihez, és ott kezdett el dolgozni, és mivel imádta a kompozitanyagokat, ezért nagyon hamar eljutott odáig, hogy szorgalmazta, hogy a Lamborghini szerezzen be egy komolyabb autoklávot, ahol ugye nagyméretű szénszálas kompozitanyagokat lehetett volna gyártani, a már akkor nagy teljesítményű autókhoz, mint amilyen volt például a Countach. Erre, mivel a Lamborghini ez világ életében folyamatosan anyagi nehézségekkel küzdött, nagyjából onnantól rendeződött az életük, ahogy az Audi átvette őket, ezért azt mondták, hogy egyrészt erre pénz sincs, másrészt pedig, ha a Ferrarinek nincs ilyen, akkor nekünk sincs rá szükségünk. Úgyhogy 1988-ban megalapította a Horacio Pagani kompozitgyárat tulajdonképpen. Ugyanúgy ő lett a Lamborghini legnagyobb beszállítója, de hát nyilván már dolgozott a Countachnak, a különböző alkatrészeit már ők gyártották le, a különböző kompozit alkatrészeit, de 88-ban megcsinálta a saját cégét, és ha megnézitek, akkor ez az L30-as Lamborghini projekt, már ez a tanulmányautó, ez már azért mutat Paganis jeleket. Nézd a kereklámpákat, az egyenesen metszett sárvédőívet, illetve a teljesen nyitott hátulját az autónak. És aztán tulajdonképpen innen kezdődik az ő önálló története, hiszen ezzel a kompozit beszállítói gyárral, ezzel a manufaktúrával aztán ő lett a Lamborghini legnagyobb beszállítója, de szállított be lényegében mindenkinek, még versenycsapatoknak is, a Dallarától kezdve a Ferrarinát mindenkinek, és lényegében onnantól kezdve lett meg neki az az anyagi háttere, meg az a lehetősége, hogy elindítsa itt, ezen a helyen a saját autómárkáját, vagy a saját autógyárát. Nyilván nagy segítsége volt ebben a kezdeti időkben Juan Manuel Fangio, aki mindent megtett, hogy egyengesse útját, mégiscsak argentin volt, mégiscsak fiaként szerette, sőt egy helyen is laktak, nagyon sokáig itt Olaszországban, amikor Fangio itt volt. Érdekes módon Alejandro de Tomaso, aki szintén argentin volt, róla lepattant. Szóval ez is mutatja azt, hogy de Tomaso igazából egy pöcs volt. Ezzel most már harmadszor találkozunk rövid utunk során, hogy nem volt ő más, csak egy marha kereskedő, és jól, egy marha kereskedő, de rittig üzletember, nem jelentett neki sokat az, hogy valaki argentin vagy nem. A Modena Designt 1991-ben alapította Pagani, mégpedig azért, hogy házon belül ő legyen az első olyan autógyártó, aki saját maga tervezi, rajzolja, gyártja a karosszériát, és magát az autót is. Mert ugye azóta is, meg addig is, ugye a Lamborghini az a Bertonéval dolgoztatott, a Ferrari az Pininfarinát preferálta, viszont így, hogy megvolt a saját formatervező stúdiója, és köszönhetően annak, hogy szénszálas kompozit alkatrészeket, illetve komponenseket kezdett el gyártani, de beszállított mindenkinek, szóval úgy értsétek, hogy nem csak az autóiparnak, hanem az Aprilia versenymotorokhoz is gyártott alkatrészeket, az Eurofighter Typhoonhoz gyártott alkatrészeket, sícipőket gyártott szénszálas kompozitból, szóval mindent csinált, amit rendeltek tőle. Nagyon-nagyon jó neve lett a szakmába. Ez volt elég ahhoz, ez finanszírozta tulajdonképpen azt, hogy 1998-ban létrehozza a Pagani Automobilit. Igaz, az Hondán már 94 óta dolgozott, és 94-től 99-ig ugye kellett annyi pénzt összeraknia, hogy lényegében 1999-ben bemutathassa a Pagani Zondát, az első saját tervezésű, saját dizájnnal rendelkező, teljesen önálló autóját, amihez viszont ugye motort gyártani nem tudott, ezért utána nézett a piacon, mi az, amit lehet kapni, és itt megint egy kicsit eltér a legendárium attól, amit a srác mond, a Sebastian. Ugye, és jól látta, hogy a Mercedesnek ugye a nagy 12 hengeres M120-as motorblokkjában bőven van még potenciál, hiszen gépészmérnök volt. Meghívta magához ide az AMG küldöttségét, és még 99-ben járunk, akkor még az AMG külön cég volt, ne felejtsétek el. És ugye ők, amikor látták, hogy tulajdonképpen milyen hiperminőségű
dologhoz adnák a nevüket, vagy építenék be a motorjaikat, akkor engedték meg, vagy akkor szerződtek levele tulajdonképpen arra, ami azóta is tart, hogy a Mercedes-Benz legyen a motor beszállítója a Paganinak. Ugye ez annyira nem nagyon triviális, hiszen eladhattak volna ők motort neki, csak akkor nem hívhatta volna Mercedes-Benznek. És ez egy nagyon nagy pozitívuma, hogy tulajdonképpen mind a mai napig Németországban szerelik össze készre ezeket a motorokat az AMG-nél, és ők is vállalják rá a garanciát. Ez egy nagyon fontos dolog, és hát be is váltak ezek a motorok fényesen, mert hát gyönyörűek, nagyon erősek, és majd a Göbi beszél róluk bővebben. A legelső motor, amit a Zondába szereltek, ugye az az M120-as Mercedes motor volt, ami ugye a 600-as Merciből ismerünk, de az AMG-től jött. Az alapmodellbe a 408 lóerőst szerelték, ami tulajdonképpen teljesítményen megegyezik a szériamotorral, de ezt is az AMG készítette fel. A legenda úgy szól, hogy amikor gondolkodtak, illetve kitalálták, hogy ezt a motort szeretnék megvásárolni az AMG-től, akkor eljöttek ide az AMG-től és a Mercedes-től megnézni, hogy mibe fog kerülni ez az autó. És ebben van igazság, mert kevés más cégnek árulják egyenesen a gyárból a motort, de a lényeg, hogy sokáig, amíg a szívómotor a Zondákban volt, akkor ezt a motort használták, az M120-ast, különböző lökett térfogatokban, ahogy az AMG modellekben is volt a 7 literes, a 7.3-as, és teljesítményben is megegyezett. Aztán a feltöltött motoroknál jött egy váltás, mert ez alapvetően az M257-es motornak az alapjaira épülő, de külön számot kapott, az M158-ast, amit az AMG kimondottan a Paganinak gyárt. Ennek a motornak az a különlegessége, hogy az AMG-nél úgy csinálták meg, hogy a teljesítményt azt akár 1000 lóerő fölé is lehet emelni, de 720 lóerőtől indul, tehát az összes belső komponens úgy van méretezve, hogy különböző teljesítmény kategóriákban tudják használni. És ez a lényege az egésznek, hogy ez egy egyedi motor, amit M158 néven számon a Paganinak gyártanak, és úgy van felépítve, hogy tulajdonképpen a vezérlőtől függ, hogy hány lóerős lesz. Bírja az 1000 lóerőt is, bírja természetesen a kisebb teljesítményt is. Amiben átalakították az M257-hez képest, hogy szárazolajzást kapott, ugye, hogy az oldalgyorsulásoknál ne legyenek kenési problémák, illetve érdekes módon kisebb turbókat kapott, pont azért, hogy lentről meglegyen már a nyomaték. A kisebb turbók, azok valójában kisebbek, de jobbak, mind műszakilag, mind szállítás, tehát ez egy más turbó, amivel ki tudják tölteni egészen 720 lóerőtől 1000 lóerő fölötti tartományban végig úgy, hogy lent is jól megindul, de nagyobb szállítási tartományban dolgoznak. Nyilvánvalóan ez drágább. Egyébként nem csak a teljesítmény miatt kellett áttérniük szívómotorról turbomotorra, hanem mert az egyik piac ugye Amerika, ahol nagyon szigorúak voltak a kibocsátási normák, és Európában is ugye ezek homológ autók, tehát forgalomba helyezek, meg kell feleljen ezeknek a követelményeknek, ezt csak turbomotorral lehet mostanában már megcsinálni. Úgyhogy a legutóbbi modellben is ez az M158-as számon gyártott AMG egyedileg a Paganinak készített motor van. Szóval igazából ez az M120-as motor, amit még a 140-es bálnából is jól ismerhettek, igaz, teljesen át van építve, és teljesen a Pagani specifikációi szerint gyártja le az AMG. Ők már nem nyúlnak bele, pontosan tudják, hogy mit akarnak, pontosan tudják, hogy minek hol kell lenni, kipufogó leömlőknek, stb. És így szállítja le nekik az AMG a motort. Ez már a 7300 köbcentis, harmadik változat, ugye ebben a típusban, de alapvetően még mindig az M120-as blokk jelenti az alapját a motornak, mint amit a 600-as bálnában is láthattatok. És mivel készre szerelve gyártja le az AMG a motort, illetve a Mercedes-Benz, ezért nyugodtan rá lehet tenni az AMG plakettet, hiszen
kézzel rakja össze az az ember, akinek a neve itt áll a plaketten. És ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, mert amikor te egy méregdrága brandet építesz, vagy egy nagyon-nagyon jó minőségű niche terméket akarsz a piacra dobni, és igazából ez egy niche termék, hiszen kevesen versenyeznek, vagy egyáltalán nem is versenyeznek ezekkel az autókkal, használati értékük pedig tényleg korlátozott, hiszen hol használsz ki ekkora teljesítményt, azért mégiscsak szupersportautók, viszont a minőségük pedig kimagasló, akkor neked muszáj egyszerűen egy olyan beszállítót választanod, aki megfelel ennek a standardnek. És nagyon kevés olyan gyártó van, aki 12, mert a 12 henger az fontos, ha egy olasz sportautót gyártasz, aki képes ilyen minőségben legyártani 12 hengeres motort. A konkurenciától mégse vásárolhat, viszont a Mercedes AMG-vel meg nem nyúlt mellé, és tényleg zseniálisan gyönyörűen szólnak ezek a motorok, és a teljesítményük is hatalmas. Úgyhogy így érkeznek meg kompletten készen, ahogy vannak, így szerelik be őket ebbe a karbon monokokba, amit jól láttok, itt egy-két helyen ki van merevítve krómmolibdén csövekkel. Göbivel pont arról beszélgetünk, hogy vajon ezek, én úgy látom, ezek papírból vagy valamiből lehetnek megcsinálni, ez csak egy modell. És ugye a nézőknek is mondjuk el, hogy tényleg így néz ki, és így is van felakasztva a szélcsatornába az autónak a méretarányos modellje, de hogy szerintem ez még papír, ez még csak ilyen próbálgatás. Ezek próbák. Ugye az aerodinamikai tervezés ez egy több lépcsős folyamat. Először egy durva tervet csinálnak, hogy körülbelül hogy fog kinézni. Ilyen szinten általában először a dizájnt tervezik meg, hogy nézzen ki az autó, hogy szép legyen, stb. Azt megcsinálják egy ilyen úgynevezett első lépcsős aerodinamikai formába, és ezek azok, hogy hol lép be a levegő, és hogy alakul ki. Ez egy durva terv. Utána, hogy alakul ki a légáram? Amikor látják, hogy valahol turbulencia van, stb., akkor kezdik úgymond elrontani a formát különböző terelőlapokkal, és a végén, ugye a méretarányba is mennek fel, a végén, amikor egy az egybe csinálják a méretet, az már ott tulajdonképpen maga lesz az a forma, amit megvalósítanak gyártásnál. Tehát ez még egy nagyon a kezdeti fázisa annak. Egyébként ott lehet látni azokat az úgynevezett nyomásmérő csöveket, amit felraknak a karosszériára, és ott vezetik a szenzorokhoz a nyomást. Ezek mind azok, furatokat csinálnak rajta, és nézik, hogy hogyan alakul a nyomás a karosszéria tetején. Bizonyos pontjain. Így van, ezzel tudják tervezni, hogy hol, merre fog áramlani a levegő. Mert ott, ahol kiszívni akarod a meleg levegőt a motortérből, ott nem akarod, hogy túlnyomás legyen, mert akkor bemegy a levegő. És akkor itt láthatjátok még azokat a karbon kompozit, vagy szénszálas kompozit alkatrészeket, vagy termékeket, amiket ő gyártott. Biciklinyereg, ez itt úgy látom, hogy az Apriliának valami, a versenymotorjának valami alkatrésze, de ott van a sícipő is, visszapillantó tükör, ezek itt már Pagani, illetve a Zondának az egyes alkatrészei a gyártás különböző fázisaiból. 1999-ben mutatták be a C12-est. És hát nyert is jó pár díjat. Jól látjátok itt fönt a körrekordokat. Ez itt a Huayra, ami a második modellje volt tulajdonképpen, és az Utopia, ami most a harmadik modellje. És azért nézzétek meg, hogy amikor ott mondtuk az elején, hogy Art and Science, hogy nézd meg azt a fék meg a gázpedál konzolt, hogy az tényleg gyönyörű. Nem? Hogy annyira, amit elképzelt, nézd meg itt is. Ez a gázpedál, ez a fékpedál, hogy tényleg ez már művészet, szóval ezt kitennéd dísznek is otthon. Ja, de egyébként az egész autóra, ha megnézed, az apró részletek is nagyon kidolgozottak, és hogyha valaki kifizeti azt a pénzt, amennyibe ez kerül, azért úgy nagyjából látja, hogy hova került a pénze. Azt nagyon látja. Ugye $2.300.000 most az Utopia, a Roadster az azt hiszem ilyen $3 millió körül van. De amikor ilyen, és tényleg a hegesztést nézd meg, hogy forrasztást, minden gyönyörűségesen meg van csinálva. Ez tényleg a pepecs munka. Ez egészen elképesztően szép. De ebben nem nagyon lehet hibát találni, én úgy gondolom, se a karbon minőségében, mert ha megnézed, hogy nincs olyan, hogy valahol nem passzol, szálátfedés, stb. Pedig marha nehéz pontosan illeszteni egy ilyen kompozit kasznit, hogy mondjuk a hézeg egyforma legyen mindenhol. Azért hány ilyet láttunk már nagyon drága autóknál, hogy csálé volt, vagy nézd meg, az összes csavar egyedi, és gyönyörű rozsdamentisekből.
Tehát a legkisebb részletekig gyönyörűen van megcsinálva az autó. Ez elvitathatatlan. Amúgy ez egy érdekes autó, ez a Lannonna. Ugye ez az, ami 550 000 kilométert futott, mert ugye ez volt a guruló tesztpad. Lényegében az AMG motor összes verzióját ebben próbálták ki, ezt építették át. Ez volt egy ilyen teszt összvér autó. Aztán annyira megkedvelték, meg olyan régen megvolt már, hogy restaurálták és kiállították itt, mint a legtöbbet futott Paganit ever. 550 000 kilométerrel. Na, de most menjünk át a gyártásba, és olyan gyönyörűen át lehet kötni, mert azon az ajtón keresztül jutunk be, amire ki van írva, hogy művészet és tudomány. Gyere, megmutatom. Na gyertek! Ez itt az atelier rész. Tulajdonképpen itt kombinálják az architektúrát, a történelmet, a kézzel készült dolgokkal. Több mint 10 000 alkatrészből áll egy-egy Pagani, és mindegyik kézzel készült. Itt készülnek, emögött az ajtó mögött. Itt vagyunk ugye magában az összeszerelő részen, ugyanakkor azt is érdemes észrevenni, hogy ugye az összeszerelés itt a központi részén történik, ennek a csarnoknak, ami úgy van kialakítva, mint egy korabeli olasz város piactere. Ezért is van itt például egy óratorony. Minden piactéren volt egy óratorony, de természetesen a mutató is Pagani dizájnos. Ezért vannak meghagyva, vagy kialakítva ezek a kis garázsszerű beugrók, mert ugye a régi piacterek környékén ilyen kis műhelyekben készítették a szatócsok, a cserzők, a különböző helyi kisiparosok a termékeiket, és tették ki, oda lehetett hozzájuk besétálni, és tették ki a piacra. Szóval ez az egész rész, amit most azért nem mutathatunk meg nektek egyben, mert itt középen az ügyfélautókat szerelik össze, és a G6 mögött meg is érkezett egy maréknyi japán ügyfél, akik épp autót választanak, szóval ezeket az autókat nyilván mutatni tilos. De ugyanilyennel kővel van kirakva körbe minden fal, az eredeti macskaköveket még a Bologna Designtól hozták át, az eredeti cégből, és minden úgy van kiépítve, mint egy piactér. A végső összeszerelés itt készül, illetve az egyes komponenseket is gyártják itt kézzel, de odafönt is, ahol a karbonnal, a szénszálas kompozittal, illetve a bőrrel foglalkoznak, majd oda is felmegyünk szétnézni. De most gyertek velem, mert itt van még egy nagyon érdekes időfal, ahogy ezt itt hívják, a művészet és a tudomány kutatóközpontja. És tulajdonképpen ez az R&D központja is egyben a Paganinak, de hát nyilván a Modena Designhoz is átmegyünk majd, azért a java része a dolgoknak még ott történik. Ugye itt van az, amiről beszéltünk, amikor Juan Manuel Fangio meglátogatta Horációt itt Olaszországba, együtt laktak, náluk lakott, a felesége a gyermekeivel, a falon egy Lamborghini LM002-esnek a képe látható, itt pedig Horáció már az első zondát rajzolgatja és tervezgeti. Nyilván ezen a beállított képen ott kell, hogy legyen Fangio-nak is a könyve, de az tény és való, hogy ezt nem lehet tőle elvitatni, hogy felépített valamit, jól meglátta azt, hogy mire van szükség. Itt a gyerekei simogatják még az agyagmodellt, ott is, meg itt is, nézd. És hogy tulajdonképpen ez az ember ment az álmai után. Itt az autokláv, amiről beszéltünk. Ez az ember ment az álmai után, és ennek a karbon szénszálas technológiának köszönhetően Modena Designos, látod? Lett végül lehetőség arra, vagy nem is, hogy lett neki, hanem ő megteremtette a lehetőségét annak, hogy ma ezeket az autókat gyárthassa, és ez a nagy dolog. A teremtő ember. Nézd, még egy Fiat Tipo van ott a háttérben, előtte meg már egy Zonda kinézetű autó. Szóval tényleg minden tiszteletet megérdemel, azon felül, hogy persze van építve van erősen a
mítosza, de az tény, hogy amit elért, azt magának ért el, és magának köszönheti. Azt hiszem, hogy Mauricio Ferrari, akinek nincs közel Ferrarihoz, mert az itt egy egész megszokott név. Ő volt az első alkalmazottja, és a mai napig itt dolgozik a cégnél. És így értünk el odáig, hogy itt állunk, ahol most állunk, és higgyétek el, hogy innen fentről gyönyörű a látvány. 1 autó, 2 autó, 3 autó, 4 autón dolgoznak, elmondhatom, amit látunk. Épp egy Amerikába induló autót raknak be egy zárt trailerbe, egy Brian James trailerbe, és az egész autó be van szorosan, nem fóliázva, hanem egy ilyen vászonanyaggal le van fedve. Tökéletesen, csak a 2 piros hátsó lámpa látszik. Az egy Utopia Roadster, hogyha jól látom. És ezt az Utopia Roadstert, amit most mi megnézhetünk, és beleülhetünk, és megtapogathatjuk, meg amilyennel majd visznek is, ezt most egy elektromos targoncával emelik ki nekünk a helyéről. Ez itt az Utopia Roadster első számú prototípusa. Ezt most ide állították a kedvünké, ezt körbe lehet járni, meg lehet nézni, ki lehet nyitni, mindenféle különösebb faxni nélkül. Ugye tudni kell róla, hogy ez volt az első olyan autójuk, ami ugye 1,5 millió kilométert futott összesen a 10 prototípus tesztpéldány a tesztek során, vagy hát a gyártás előkészítés során, és ugye globális homologizációja van a típusnak, ami nem kis bravúr tekintettel arra, hogy semmiféle hibrid rendszert vagy mild hibrid megoldást nem tartalmaz, van benne 12 hengeres motor, egy szekvenciális vagy kéziváltó, aztán nagyjából kész. És hát érdemes megnézni, hogy bár ez az 1-es számú prototípus, de nyilván mire odáig eljutnak, hogy megépítsék, azért már minden nagyon-nagyon finoman ki van találva. Nézzétek meg az egészen elképesztően finom részleteket, mindjárt szólok Göbinek is, hogy ő is járja körbe. Itt ha beülsz, nyilván teljesen személyre szabható ugye az egész autó, ezen még itt van a tűzoltókészülék gombja, azt nem érdemes megnyomni, és hát minden alumínium és bőr tényleg gyönyörűen kidolgozva, itt a küszöbön is van még egy ilyen küszöbélvédő fólia, kéziváltó, 7 sebességes kéziváltója van, azt itt van egy maradjunk annyiba, hogy Manettino jellegű gomb, a kezelőszervek is alumíniumból mártak, nagyon finoman röccennek, és tényleg minden gyönyörűen és finoman működik, viszont az látszik rajta például, hogy ezeket a gombokat már azért nyomkodták, ezt a váltót már azért markolázták, nézd meg önmagában a váltó rudazat, azt majd talán a másik oldalról fogod látni, ha becsukom az ajtót, a váltó rudazat és maga a fordító mechanizmus is teljesen nyitott, nyilván természetesen dogleg váltó van, azaz lent egyeses, és annyira jó látni, hogy 3 pedál van az autóba. 1, 2, tripla 3 tárcsás kuplungot használ az autó, illetve a szekvenciális váltót, az pedig az X-Track szállítja nekik. Óraszerű, tényleg óraszerű az óracsoport, gyönyörű alumínium darab, minden egy darab alumíniumból meg van megmunkálva, több mint 880 darab CNC-vel egy alumínium tömbből márt alkatrészt tartalmaz maga az Utopia Roadster. Az ülés, az 5 pontos öv, az ülés állító itt van a lábad között, elektromos természetesen. Minden gyönyörűen kattan. Hát az én ugye? Hát ennyi pénzé kattanjon is, de tényleg gyönyörű. Gyönyörű. Ezzel tudod fölemelni az elejét, hogyha fekvőrendőrhöz érsz, lifter. Nagyon szép, tényleg mesterien ki van dolgozva az egész. Nincs egy darab, hát én műanyagot itt nem látok. There is no plastic here. Hol van?
No plastic, zero. It's good for the environment. Yes. Gyönyörű. Ez itt még a múzeumi rész. Ez. Hátra ne fordulj, G, mert itt fognak kivégezni minket. Ott szerelik össze a teljesen egyedi autókat és a pályaautókat. Ez itt viszont még a múzeum része. Ez a legeslegelső Zonda. Ez a legeslegelső Huayra. Ez pedig itt a bársafából, illetve műgyántából készült Huayra modell, amire aztán Horáció felirogatta a saját jegyzeteit, hogy ez itt szerintem túl hosszú, ez az ív, ez itt nem lesz jó, ezzel itt kezdeni kell valamit, hogy karbonból legyen. Látod, mi lett a vége? Itt vannak felírva az ő kis jegyzetei. Ezt műgyántából és fából csinálta. Aztán itt van az első Huayra R, ez is egy modell, első kvázi versenyautó vagy pályautó. Ez itt pedig az Utopia Coupé. Mind, tényleg egy kicsit módosítanak rajta, már el tudják adni máshogyan. És ugye ami nagyon-nagyon fontos a Pagáninál, hogyha már egyszer kialakult az a vevő közönség, mert tavaly 67 autót adtak át, az a vásárlói réteg, aki nagyon-nagyon tehetős, láttuk ilyeneket itt mocorogni ma is, akár használtan veszel egy Paganit, ha netán akarnál G, azt mondjuk kell, babakéket szeretnél, mondjuk szekvenciális váltóval, újabb motorral, még jobb fékkel, mind idehozd vissza, mert ők megcsinálják neked, és ez az idehozd vissza, ez így nagyon erősít, igaz, hogy ezt nagyon kitalálták. Alapvetően ezt is, de after salesben is gondolkodnak. Több szervizzel leszerződtek, ahol meg tudod csinálni az olajcserét, de hogyha nincs ilyen szerviz a közeledben, akkor innen elmegy egy ember, aki megcsinálja a szervizt az autódon, ha szükséges. Most ezt itt szervizne, nem a meghibásodásra gondolok, hanem az olajcsere. Nem hónolni fogja a hengerfalat. Akár, ha olyanok a körülmények, akár otthon is meg tudja csinálni nálatok az autónál a karbantartás szervizt. Erre nagyon rámentek. Másik dolog, amit itt a részleteken sajnos nem tudjuk nektek megmutatni, mert itt már minden autónak tulajdonosa van, meg mondták, hogy ide nem fordulhatunk a kamerával, meg oda, meg meg hozzá. De hát ez normális az ilyen helyeken. Abszolút normális. Nekem a formaterv, meg főleg a belseje az autóknak nem tetszik. Ezt én elmondom, de ez szubjektív. Viszont az objektív, hogy minden egyes apró részlet, legyen az egy lengőkarcsavar, legyen az egy kárpitot fogó titáncsavar Pagani felirattal, eszméletlen szépen van megcsinálva. Tehát ebben nem lehet belekötni. Az utolsó alsó lengőkar is olyan, hogy ugye CNC-vel mart, alumíniumból, vagy egyéb ötvözött alumíniumból, gyönyörű. Tehát tényleg ez a csúcsa a gépgyártásnak, azt gondolom. Hát a minőségben nem tudsz belekötni. Abban nem is lehet, mert az nem. ott van. És ugye az, hogy így tartják maguknál ezeket a vásárlókat, még ha csak kvázi second hand Paganit is veszel, ez mit jelent ez, vagy hova fut ez ki? Hogy egyre nagyobb lesz az a más, hiszen ahogy egyre több autót adnak el, ugyanúgy azok az emberek, akiknek ilyenük van, büszkék arra, hogy ők ide hozhatják az autójukat, és hogy ők ide tartoznak. És így szépen nől a cég. Amikor Sebastian, aki itt a guide-unk idejött dolgozni, még 160-an voltak, most már több mint kétszer annyian vannak, azt hiszem 340 körüli a létszám, úgyhogy növekszik, és nagyon fontos, hogy itt tartják az embert, és ha megnézitek, ugyanezt történik a Ferrarinál is, ugye, aki nem szívesen adja nevét, sőt, be is perel, hogyha nem oda viszed az autót meg. Csak itt egy kicsit azért finomabbak ezek a módszerek. Itt ide akarnak tartozni az emberek, mert nagyon-nagyon exkluzív a termék. Azt azért hagyd meséljem el, hogy kértem egy kávét, és mondták, természetesen megcsinálták nekem a kávét, ilyen szuper kávét, de mondták, hogy valahogy kicsit gyorsabban kellene meginnom, mert pont jön egy vevő, akinek át fogják adni az autót, és ez protokollárisan úgy van megcsinálva, hogy először megvendégelik, már terítve volt nekik különleges csokoládéval,
meg a kávét ott fogják majd lefőzni, és nem szeretnék, hogyha ott lennénk, miközben De azt tudod, a hogy vevő nekünk is lesz itt ebédünk. lesz. Na, nézzünk tovább. Legyél te a tőzsdecápán, mi adjuk az első morzsát. Regisztrálj az XTB-re, az alább megadott geolinken, add meg a The Zone kódot és fizess be bármilyen tetszőleges kezdőösszeget, az XTB pedig 3 napon belül jóváírja neked a világ egyik legdinamikusabban fejlődő autógyártójának a részvényét. Azzal pedig már is elkezdhetsz kereskedni, innentől kezdve pedig a határa csillagos ég. A regisztráció csak ezen a megadott linken és a The Zone kód használatával érvényes. Csap bele, és ha kiadja, akkor szívesen teszteljük a jachtodat. A gyárba elkísért minket újdonsült barátunk Gianfranco Venturelli is, akit egy későbbi epizódban ismerhettek majd meg, aki annó felvette Paganit a Lamborghinihez. Így nem lepődtünk meg, amikor Pagani is oda köszönt nekünk forgatás közben. Gianfranco, nice to meet you. Mr. Pagani, it's always nice to meet a guy who can fulfill his dreams. It's beautiful, that shape that goes inside on the back. Oh man, I need to congratulate you because this is something. It was your dream? This was your dream? You dream about this? Il tuo sogno, Valentino. E lui mi ha preso a lavorare al Lamborghini, si è pentito. We met the first time. I had the impression it was a little bit genius, but little bit genius. White, not spending word, white, and then I say, okay, we try. We give you the minimum position, the minimum salary. He said, yes, I want to work, and was part of his dream, Lamborghini, where step by step we give some new project. It is pushed like a crazy to design Diablo, but Yacoca said no. My people he has to design, but to keep him involved, we give the commitment for restyling the 25th anniversary. So the 25th anniversary Puntas has his signature, and he was like a sponge. It's getting into your blood. E quando io vedo tutti questi ragazzi che praticamente molti di loro hanno iniziato adesso come io ho iniziato a Lamborghini, io posso parlare con loro lo stesso linguaggio, perché anch'io l'ho fatto, capito? He said when you hire some young people, starting from nothing, I know where he knows very well what is the way to have them, because he did pass through. Then it goes. We give in his department some special guy, Guerra. You remember? Guerra Faceva la guerra. Io dico sempre che Guerra mi faceva più però aveva la sua esperienza. He was in Ferrari, so he did retire, and obviously they have two visions, young, but the old man certainly thing to understand. He was really a sponge. Can I have one question for you, Mr. Pagani? Which is your favorite car in terms of design, except yours? Allora, premesso che io non do mai un giudizio delle mie macchine, cioè io quando devo scegliere le macchine scelgo sempre altre. Sì, però mi ti posto la domanda, qual è La mia macchina preferita? preferita al di fuori delle sue? Sì, e le mie non sono fra le mie preferite, quindi questa è la premessa che faccio. Beh, allora, macchine stradali, in ordine c'è Miura, Miura. sì,
Marcello Gandini, Miura Jaguar E-Type, Jaguar E-Type. sì. Ferrari 275 GTV4 Ah, ok. e insieme alla Ferrari la 300. Ah, ok. I understand. Tra le macchine da corsa, invece, 917 coda lunga, degli anni 60, fine anni 60, Porsche, sì, W 196 che era la freccia d'argento, Sì. a ruote coperte che correva a Fangio, Ah, l'altro del Ferrari. Queste sono le mie 3 macchine preferite. great. Thank you very much. Thank you. Church. The E-Type is that's a classic thing. Ugye arról beszélgetünk, Gianfrancoról, akit ti még nem ismertek, tudni kell, hogy hát a könyvét remélem ki tudjuk majd adni magyarul. Ő volt az az ember, aki a Ferrari-nál dolgozott sok-sok évig, méghozzá műszaki igazgatóként, illetve a gyártás vezető igazgatóként, majd onnan átment a Lamborghinihez. He's on the phone. Majd onnan átment a Lamborghinihez, ahol lényegében összehozta azt, hogy a Lamborghini-t megmentse kvázi az Audi. Ott is óriás nagyfejes volt, illetve aztán a Lamborghini hajómotorjait árulta az araboknak, és hát zseniális dumái voltak, a egy közel az arabokhoz, ők majd finanszírozzák a fejlesztést. Ők csináltak meg az első 4 szelepes hengerfejet a Ferrarihoz, a V8-as Ferrarihoz, stb. És hát nála volt gyakornok, kvázi Horacio Pagani, azért is vannak ilyen jó viszonyban. És hát arról kérdeztük Pagani, tehát nyilván neki az, hogy ez egy gyerekkori álom beteljesedése, ezt én nem tudom élni, mert mindjárt ezt éljük, és mindjárt ezt szeretnénk elérni, és valamennyire nekem is álombeteljesedése az, hogy itt állhatok. Kicsengettek, ebédidő. Ez azt jelenti amúgy tényleg, hogy siesta van a Paganinál is. És nézd meg, mindenki, azt már gyalogolnak. Amit itt láttok a hátam mögött, ez tulajdonképpen a vágóüzem, vagy a vágó részleg. 40 különböző féle szénszálas paplannal, szénszálas anyaggal dolgoznak, és ugye itt van az a részleg, amelyik pontosan méretre vágja az adott komponensnek, mint például ott egy monokoknak az egyes rétegeit, és aztán ezeket ragasztják össze. De hát minden réteg más-más formából áll, máshol másmilyen vastagságú az anyag, nyilván szállanként eltérő, hogyan teszik egymásra, és lényegében ez a gép vágja ki pontosan, itt a hátuk mögött, azt nem látjátok, itt vannak hatalmas rolnikba, ezek a különböző szénszálas, hát hogy hívjuk ezt? Paplan? Anyag? Tekercs. Tulajdonképpen szénszálas kompozit tekercsek. Itt kivágják, aztán innen, amikor megvan egy komponensnek minden alkotóeleme, akkor kerül át ide a szomszédos helységbe, ahol aztán lényegében összerakják az egészet, és hát tulajdonképpen ez a trükk minden mögött, és ez az, amiből ma is nagyon sok pénzt csinál Horacio Pagani, hiszen attól még a másik üzem az nem állt le, ugyanúgy gyárt szénszálas kompozit elemeket bárkinek, aki rendel tőle. Ami érdekes például ebben a szövetben, hogy ugye a szénszálon kívül ugye még titánszálat is tartalmaz, hiszen ezt itt a hölgyek a monokoknak tulajdonképpen azt a teherviselő elemét gyártják le, ebbe ülsz, ez lényegében a kád, amiben ülsz, amiben benne vannak az ülések, és ez egy nagyon fontos teherviselő elem, és rétegenként így egymásra rakják, aztán levákumozzák. Itt látsz már egy levákumozott ilyen elemet, ugye, hogy ne legyen az egyes rétegek között semennyi levegő. Hát, tulajdonképpen így készül minden karbonelem, csak ez egy kicsit nagyobb. De tényleg kézzel csinálják, tényleg ők csinálják, ezért van az, hogy egyrészt nem csak, hogy ilyen drágák ezek az autók, de hogy ilyen lassan is készülnek el. Nagyon-nagyon oda van figyelve mindenre.
Az utolsó fázisnál, amikor elkészül a monokok és a különböző alkatrészek, akkor itt az autoklávban, amit csak így mondanak, tulajdonképpen sütik össze. Az autokláv, vagy nyomás alatti kemence, a magyar kifejezése ennek. A lényeg az, hogy a hőmérsékletet és a nyomást is tudják szabályozni bent. Nagyjából 140 fokos hőmérsékleten és típustól függően különböző nyomáson kvázi összepréselik nagyobb nyomással ezeket az alkatrészeket. Ez az utolsó része, amikor komplettírozzák a részeket, mint az elejét, hátulját, illetve az egész monokokot. És nagyon kevés ilyen nagyméretű kemence, nevezzük így, van, akár itt az országban, akár Európában, ezért aztán nagyon sokan idejönnek gyártatni karbonalkatrészeket. A kolléga itt az előbb azt mondta, hogy pár héttel ezelőtt például egy helikopternek csinálták meg a karbonhéját. Ugye gondolom ezért jó pénzt fizetnek, ami szintén fejlesztésre tudnak fordítani. De ez tényleg ritkaság és különlegesség. Így jön ki tulajdonképpen az 5, maximum 6 részből álló karosszéria az autoklávból. Ugye a régi is megvan még, azt főleg kutatásfejlesztésre használják, majd látni fogjátok, illetve van egy újabb is, egy nagyobb, hatalmas nagy alkotóelemekből, komponensekből áll a karosszéria. Ez hát mondjuk úgy a pályaautójuk, ők úgy hívják, hogy ez a versenyautójuknak a karosszériája. Nagyon-nagyon fontos tudni, hogy a Pagani volt az első, aki a Toyota kilépő minőségi kontrollját tette magáévá és alkalmazza. Úgyhogy minden olyan szigorral van itt csinálva, és olyan szigorú a kilépő kontroll, lefordítva, mintha egy Toyota gyárban lennél. Ez egy utópiái, ez pedig ugye a 4. pályaversenyautóé. És amikor kicsit felpolírozzák, akkor lesz olyan szép fényes, mint mondjuk ennek a teteje. És innen megy aztán a festőüzembe. ...300 méterrel a gyártól átjöttünk autóval ide a saját CNC forgácsoló üzemükbe. Nagyon-nagyon büszkék rá, hogy már több mint 32 000 alkatrészt csináltak itt meg, és nem préselnek semmit. Mindent egy darab alumíniumból forgácsolnak vagy márnak ki. Ugye annak idején az Aspa nevű nagy nemzetközi vállalat, amely ugye fémmegmunkálással foglalkozott, azt kérte fel Horacio Pagani, hogy gyártsanak le neki egy kuplung szerkezetet tulajdonképpen. Ez a 90-es évek elején volt, amikor itt Modena környékén nagyon sok nagy autógyártó bedőlt. A Bugatti, a De Tomaso, a Colani, meg még sorolhatnám, 5 vagy 6 ilyen gyártó is ugye így csődöt jelentett. És nagyon érdekes adalék, hogy a 6 itteni nagy gyártó a világszerte több mint 81 000 céggel van kapcsolatban. Ezt onnan tudjuk, hogy múlt héten járt itt a külgazdasági minisztériumból egy államtitkár, és akkor ő beszélgetett itt a 6 nagy gyártó vezetőjével, hogy mennyire fontos, hogy ezek a gyártók, ezek itt életben maradjanak, mennyire fontos, hogy tartsák meg ezeket a kapcsolataikat. Több mint 81 000 beszállítójuk van, vagy partnerük van. És ugye nagyon büszkék arra, hogy mindent egy darab alumíniumból dolgoznak ki. Ez itt egy 43 kilós tömb, és itt vannak a különböző, elnagyolva fázisai annak, hogy lesz ebből a tömbből kormánykerék. 28 óra alatt jutnak el idáig, aztán következő 26 óra alatt jutnak el idáig, és végül 8 óra, amíg elkészül tulajdonképpen ez a kormánykerék. Nagyon-nagyon fontos, hogy mindent egy darabból csinálnak, mindent forgácsolnak, és büszkék arra, hogy nem préselnek, nem ragasztanak semmit, csak is így csinálják, és nézzétek meg, hogy itt azért tényleg gyönyörű tisztaság van, klinikaiak a körülmények, 25 éve csinálják már idestova, 1991, illetve nem, 25 éve dolgoznak itt a srácok. Minden márva van, direkt hagyják benne a nyomát, mert nem hiszik el. Minden. És a szériaszám is gravírozva van bele. Titán csavarokkal van összerakva, de ami az igazán durva, első lámpafészek,
Ez egy pár gram, abban már titáncsavarok vannak. Nem érzed, nézd meg itt, hogy ennek is stimmelnie kell abba is. Látod? Itt. Ennek a mélyedésnek, vagy ennek a kis domborulatnak, és itt csinálj így, G, nem érzed, hogy hol van összerakva, fogd meg? Nem érzed, hogy hol van összeeresztve. Nyújj hozzá. Ez 2 darab, így jön szét első lámpafészek. Óriási veszteséggel dolgoznak, ott van, nagyjából a 5 kilós darabból lesz ez a pár grammos, ezt visszaküldik, nyilván sokkal kevesebb pénzé veszik vissza tőlük, ők 10 eurójáért veszik kilóját ennek a típusú alumíniumnak, és mit mondott, mennyiért veszik vissza? 50 centé? Az kvázi a maradékot, vagy a, hogy hívjuk ezt? Szemetet, hulladékot, és abból csinálják a másodosztályú alumíniumot, amit viszont ők már nem vesztek meg, mert azt már nem használják. Azt más autógyártók szokták használni, és direkt nem mondjuk, hogy kik. Szóval elképesztő, elképesztő. Minden egy darabból van, minden. Tényleg a Göbivel itt leesett az arcunk. Gyere, Göbi! A Műszaki Egyetemen volt egy olyan szak, hogy gyártósok. A gyártósoknak ez itt a pornó. Tehát itt tényleg kicsit fáj a szívem olyan szempontból, hogy azért azt mondta az ember egész pontosan, hogy 5 kilós alumíniumból fél kilós alkatrész készül, a többi mind veszteség. Fogd meg, én hozok addig valamit, kimegyek a képből. Igen. Nem, annál érdekesebbet. Ez tényleg az összes alkatrész, amit itt megnéztünk, hibátlan, és abszolút kicsit a művészet határán van, beleértve itt a lámpákat. Tulajdonképpen műszakilag nem indokolt, hogy így megcsináljanak egy lámpát. Egy szeleptömböt, ez a hidraulika rendszernek a szeleptömbje, annak a hidraulika rendszernek, ami például a kocsi magasságát állítja, és bizonyos aktív aerodinamikai elemeket, mint a repülőgépen. Ez egy szeleptömb. Ez egy darab. Igen. Egészen fantasztikus. És büszkék rá, hogy nincs préselt alkatrész az egész autóban, és Pagani úr azt mondta, hogy őt nem érdekli, hogy egy alkatrész nem látszik, annak pontosan olyan minőségűnek kell lenni, mint ami bent van az utastérben. Ezért a megmunkálás után vagy kézzel polírozzák, vagy a megmunkálást csinálják annyira finom felületűre, hogy egyből tudják vinni, és felületkezelik, anodizálják, vagy egyéb módon. Festett alkatrészek nincsenek. Mutatnák 2 részt. Ez az ellensúly, gyere Göbi, fogd ezt meg így. Amikor mozgatod a váltókárt, na ez az ellendarab, ugye így forog egy csapon, amikor a kéziváltón kapcsolgatod a fokozatokat, akkor ez kvázi ez adja meg a súlyát a váltásnak, ebből lesz ez. És ez is egy olyan alkatrész, ami egyáltalán nem látszik az autóba. Ez az, amiről a Göbi beszélt. Ha megnézitek a lengőkarokat, de tényleg a Lajos az azért nincs most itt, mert elment hátra kiverni a lengőkarra, nekünk is felállt tőle, elképesztően gyönyörű alkatrész, és nem látod a kocsiba. Nézd meg, abból lesz ez. Azért nem kell, hogy tetszen, de a munka bele van téve. De amikor néztük az autót, erre mondtuk azt, hogy aki kifizeti ezt a nem kevés pénzt, azért látja, hogy mire költött. Véletlenül se tudjon olyan helyre nézni, ahol nem látja a fillért. Pontosan. Így jön meg a nagyjából megmunkált alumínium öntvény, de már itt rajta van egy szériaszám. Ez egy konkrét autóhoz jön. És aztán lesz belőle ez. Ez egy lengőkar. Konkrétan egy alsó lengőkar, itt van benne a gömbfej, itt meg a lengő része, és ugyanúgy szépen megmunkálva mindenhol, nem préselt, hanem egy darabból kimart alumínium. Ez az, amit nem látsz. Gyönyörű. Fú. Egészen elképesztően minőségi cuccokat csinálnak. Itt pedig jön egy fényezett, polished. Can I touch it? Csak fel van polírozva az ő alumíniumuk. Gyere ide, Csík! Fogd meg, az átmenetet nem fogod érezni a 2 darab között.
És hogy ez a domborulat, az tovább kell, hogy menjen ott. Meg. És ez felületillesztett, ez felületillesztett az egész. Gyönyörű. Gyönyörű ötletés. Na ez a művészet. Kézzel polírozzák. Kézzel. Én csak tátomom. Hál' Istennek nem kell beszélnem, mert hiszem így rosszul lett. Pedig, Na ez a Figoni Falaszki. pedig tudjátok, Ez a jelen pillanat. pedig tudjuk mindannyian, hogy az egyik legdrágább dolog a pontos illesztés. Ők a lámpa külső házát is Go így with you? illesztik. Hihetetlen. Menjünk vele! And Pagani say, okay, this This more, is it. this less, But the sound is coming from here. No. It's from here, from here and from here. as you said. But this sound is different than this Yes. because Pagani wants this. Yes. Is it hard to maintain? Is to find the right project is very because no rust and You need to put the oil in. no oil and this is the problem with the special treatment and you have to make this sound I'm for low. many. Yeah. This is very difficult. How do you test it? There's somebody who's. In R&D, Yeah. we have a car that Yeah, make a it runs test, around. and we Amazing. yeah. Hogy a hang. Ennek a hangnak másnak kell lennie, mint ennek a hangnak. És nagyon sok kis golyócskát, határoló golyót, meg sok kontrasztrugót kipróbáltak, amíg ez nem lett meg. És van az R&D kutatás-fejlesztésen ember, aki egész nap azt csinálja ezt. Hogy ez mennyit bír. Ez a dolga. Fantasztikus. Amazing. El cancelo sea para nosotros. Yes, I can fit in. Ciao. So maybe I put a few words for our viewers, okay? Okay. Szeretettel köszöntünk mindenkit, itt a Pagani Utopia fedélzetén. Ez itt mellettem Matteo Bolondi, Nice to meet you. és tényleg egy kicsit bolond amúgy, because I told him that your name means crazy, so you're a crazy guy. Yeah, I'm a crazy guy. Matteo nagyon régen. How long have you been working for Pagani? 12 years. 12 years. Since 2013. And you always been a test driver. I'm a technician and test driver too. So R&D test driver. R&D test driver. Szóval Matteo itt a tesztpilóta. Kevesen ismerik jobban ezt az autót, mint ő, mert itt volt az elejétől fogva. Na most, hogy képbe legyünk, ez itt ugye, egy biturbo V12 864 lóerővel, 1100 Nm nyomatékkal, és 1280 kg az egész autó, köszönhetően annak, hogy ugye szénszálas kompozit és nagymértékben titán, illetve alumíniumból készül. You warm it up pretty good.
Egészen elképesztő a nyomatéka. When you feel that as the torque came, the small turbochargers. Kétsebességes X-Track váltónk van, egy szekvenciális direkt acélra fejlesztett. So this X-Track gearbox is specially made for this car. It's a 7-speed gearbox. 7-speed sequential gearbox, X-Track, single clutch, Single or, clutch. An emotional choice. Emotional choice. Emotional choice. Ah, because you need to feel it. Yeah, you need to feel it. It's lighter. Yeah, that's emotional. Okay, let's go. Bődületesen gyönyörű hangja van az autónak, és ugye elől 410 mm-es karbonkerámia féktárcsák vannak 6 dugós nyergekkel, hátul 396-osok 4 dugós nyergekkel, úgyhogy a fék nem is kell, hogy nagyon bemelegedjen, de így is borzasztóan jól fog. Nem akarom elmondani nektek, hogy mennyivel megyünk itt ezeken az utakon, ahol ők tesztelni szoktak, de azért a negyedik teli az elég sok. Remélem, hogy ezek a Pirelli trofeók borzasztóan jól fognak. 21 szoros kerekeink vannak elő, 22 hátul, irgalmatlan oldalgyorsulásra képesek. I think we have a multi-channel ABS here. Kicsit le is ér, de hát ezért van a karbonkoptató. 258 volt ez, csak elmondanám. So what do you enjoy the most during the development of this car? Because you were there from the beginning. Can we go around where the guys are? Yeah, sure. Was it what's the main difference between the final car and the prototype? When you test the car, you need to test every part of the car. From the beginning, it's how can you say? It's very hard, but it's for me it's an honor to drive this car and test every part of the car. So what about the balance? How do you balance a car so powerful like this? Because it's all about power, but you need to put that power down. We need to work with Pirelli. Yes. The Trofeo Rest tires that are on this car. The special tires. Specially made for this car. Because you get a lot of torque. It shreds the tires. We have more than 1,000 Nm of torque, 864 horsepower. So you need a lot of traction, a lot of grip. And on this car we have active aero, active dampers, which works in harmony with this tire. So our aim was to make a car that is fast, easy to drive, but safe, very safe. So we try to do our best, and this is the result.
these roads pretty well. You were here before. Yeah. Thousands of times. Thousands of times. Yeah. What does the police says about it, or the locals? Oh, they are very happy. They stay there and applauding? Yeah. They take the time. They take the time, really? So one more pass, please, if it's okay for you. So, what about the brakes? Are they fading? You were on the racetrack with this car also. I think you need to test it because your customer, they often brings them to the racetrack, so it needs to be capable. You know that a car on a racetrack is different than a car on a road. Sure. So it's got a beating. This really is why hard. we test our car also on track, moving around, racetrack, and yeah. What about the heating, the oil, coolings, everything you need to check? Yeah. We have a air cooling system in the front of the car. Yeah. So the brakes, the temperature of the brakes is always good. How does what's the range when the brakes are good? 500, 600 Yeah, Celsius? 500, 600 degrees. Yeah, good. Okay, I brace myself. Yes. There is the safety car, so... Yeah, that's the safety car. Olajnyomás, turbonyomás, olajhőfok, vízhőfok. Ez mind itt van. Azért a kurva anyját, de tudnak ezek szemek. When you can trust the car. I often drive race cars at home, and the best car is in which you can trust. That when you press down the brakes, it's gonna steal. So it does what you want to do. What about the steering feel? You got hydraulic steering or electric? Electro-hydraulic. Electro-hydraulic. So, combination of both. Matteo nem tudakodik vele, tényleg odavágja az autót rendesen, hallatszik is. It's really good that you can push it hard through the bumps and everything. It's working. A scratch, then you go. Great. You like it? That car makes me smile every time. You like it? Yo, that engine is mighty. That engine has, oh my god, it has so Plenty of torque. And then in a wide range. You get horsepower here and torque here. It's a wide range. The torque is delivered between 2000 RPM and 5800. Come on, it's RPM. crazy. Yeah. And after that came the power. Yeah, exactly. Szóval azért látjátok, hogy látjátok, hogy ekkora erőhöz tényleg nagy motor kell, két turbó, iszonyatosan merev az egész kocsi szekrény, szóval érezni, amikor odaveri, odavágja, amikor leér a splitter, tényleg nem kutakodik vele, hanem keményen hajtja az autót, it's okay, I pay for it. Hogy keményen odaveri az autónak, és bírja, pedig néha kap olyat, de hát ezért kell mindent így megcsinálni, és tényleg egészen észveszejtően őrületes az egész kocsi, és én értem, hogy lehet, hogy a Plate Tesla vagy valamelyik elektromos szarkupac jobban gyorsul ettől, de soha nem fogja ezt az érzést átadni, mert nem tudják, azok csak számok. Ez mind egy érzés. Szárhangja van!
Can you take my body around? Yeah. Göbi, gyere! Gyere, Göbi! He's a mechanical engineer. Yeah. He loves it. Not a So problem. please, No, don't worry. give him a ride. Gyere, menjünk, Göbi. I take him for a ride. Yes, take him for a ride. Tedd fel ezt. Thank you, Stefan. Hülye kicsi. A gyerek úgy megvisz a galajat minden. Meg fogsz lepődni. Beszélj vele nyugodtan, fogod. Figyelj! Ezzel húzod fel. Yeah. Sounds very good outside. Perfect. We've seen when you were excavating. Yeah. The BMW guy thought that they would overtake you. Well, it failed. Okay, let's go. Also, the brake is quite fast. We have a lot of brake power. And you feel that the car is actually light. And that's you feel it. You can feel it on the steering wheel. And you also feel that the whole chassis is stiff. Yeah. Not torsional rigidity is quite high. Yes. But the car, the setting of the damper is still comfortable for this kind of car. It's not so much bumpy. Yeah, not a racing setting. Ahhoz, hogy megértsük, hogy miért Modena itt a sportautógyártás, meg a szupersportautógyártás központja, abban talán sokat segít az a tény, amit Matteo mondott, miközben itt üvöltő motorral száguldoztunk a környéken, és rákérdeztem, hogy figyelj, így a rendőrök vagy a helyiek ehhez mit szólnak? És erre az volt a válasz, hogy hát általában tapsolnak, meg sokszor kijárnak nekem időt mérni ezen a körön, amit mentünk. Hogy ez itt abszolút, ezek az emberek itt együtt élnek ezzel. Hosszú-hosszú évtizedek óta szívják magukba ezt a hangot, ezt a zájt, és büszkék rá, hogy ez tulajdonképpen az ő kutyájuk kölyke, és úgy gondolom, hogy büszkék is lehetnek rá, mert tényleg sok erős autóba, gyors autóba ültünk már, de nem azt mondom, hogy semmihez se hasonlítható, mert nyilván azért borzasztóan erős, de irgalmatlanul jó meg van csinálva, nagyon-nagyon egybe van, és tényleg egy fantasztikus termék. És azért akartam, hogy Göbi is üljön bele, mert nem fogja elinni. Azt köszönöm szépen, és a fejlesztő központban tesztsofőrként szereplő srác azt mondta, hogy valójában ez az autó most utcára van hangolva, és hogyha versenypályán használják, akkor még tud rátenni egy kicsit a futóműre, meg mindenhova, mert most ez így komfort. Mondtam neki, ez a komfort? Azt mondja, igen, ez most így komfort. Ez bődületes teljesítményre volt képes, reméljük, hogy valamit sikerült átadni ebből, és annyit szeretnék mondani, hogy bár most elvitték a 6-os lottót, 5-ös lottót, skandináv lottót, meg az összes lottót, de ha Netalántán mi nyernénk meg, nem fogjuk mondani, de lesznek jelek.
Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk, iratkozzatok fel a csatornánkra, és TikTokon, Instagramon, YouTube-on. kövessetek be mindenhol. Kis harang, csengő, síp, fütyülő, mert jövünk még hasonló autókkal. Igen, ha de nem is ennyire jóval. nekem sötét zöld kéne belőle. Ezt mondtam, hogy ezt én viszem. Ezzel te mész? Igen. Gumit kivesz rá? Te. Bence, végeztünk a Pagáninál, azért ez hosszú volt. Hosszú, de megérte szerintem. Jó anyag lesz belőle, de még mennyi az idő? 17 óra 18, és még mindig nincs vége a napunknak. Fú, de mennyire nem. Megyünk át egy másik helyszínre, megcsinálunk 2 interjút, igaz? Hát igen, csinálunk hát valójában egy interjút csinálunk, csak 2 emberrel, 2 igazi legendával, amit... Tehát most lehetne azt is mondani, hogy persze hosszú nap volt, menjünk tovább, de most lehetőségünk van tényleg 2 olyan emberrel forgatni, akik az olasz autógyártásban tényleg komolyan letették a névjegyüket. Úgyhogy most oda megyünk, és aztán utána még egy 3,5 órás autóút vár ránk Torinóba, mert holnap reggel meg már ott forgatunk. Ez kemény lesz. Ez kemény lesz. Kemény lesz. De mindegy, ezt meg kell húzni. Több nap már ilyen nem lesz, igaz? Több nap nem. Hát majd, amikor lemegyünk Báriba, az lesz egy húzós nap, mert az Torinótól és hát a kávépörkölőtől egy 11 órás autóút. Úgyhogy az, és arra van egy napunk leérni, úgyhogy az valójában inkább csak seggel kell bírni majd. Hát meg a hazaút, ugye az meg majdnem 16 óra. De hát minél előbb szeretnénk hazaérni ugye a családokhoz, úgyhogy ott meg majd felváltva vezetünk. Ja mindegy, menjünk interjúzni, aztán irány Torino. Így. Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!